Fölveszem a háromszög két képét szerkesztve. A profil egyenessel kezdem, mert annak a képei a rendezési irányt is megadják. Ehhez tudok majd igazodni a rajz többi egyenesének fölvételekor, a vízszintes és a függőleges irányok rajzolásakor. Így még a nem vízszintes, nem függőleges vonalakat kell berajzolni. Valamilyen szabadon választott merőlegességgel. Így akkor előállítottam a háromszög két képét. A betűjelzését az egyeneseknek nem tüntetem fel, csak a sarkokat betűzöm. A pont, B pont és C pont, ahogy ezt korábban a vázlatomban tisztáztam. Ezt követően megrajzolom, most már szerkesztve, a téglalap képeit. Egyik első fővonala a téglalap síkjának, itt egy másik első fővonal, aztán két párhuzamos egyenest kell rajzolni a felülnézeten, az első fővonalak képeiként, a téglalap síkjának első fővonalainak képeiként, így, és ezekre merőleges az első esésvonal első képe, így. A téglalapunk képe felülnézetben is téglalap maradt, és a sarokpontokat, ahogy az előbb a vázlatban tisztáztam, rendezem az elölnézetre, a téglalap első fővonalainak elölnézetére, tehát itt lesz a B pont, a fölülfekvő első fővonalon, aztán itt van a G pont, mármint a G pont az nem itt van, hanem a felülnézete van itt, és itt pedig az elölnézete. Aztán ez lesz az E pont, ami megint egy felső pontja a téglalapnak. Időnként vissza kell térni a kiindulási egyeneshez, hogy ellenőrizzük, hogy nem csúszott-e el a vonalzónk. Így, és ez pedig az F pont lesz. D, E, F és G pontok felülnézete, és ugyanúgy D, E, F és G pontok elölnézete. Jó, párhuzamosra jött ki az EF és az DG, elnézést, egyenesek
két képe, tehát pontos a felvételezésünk. Fölvettük a két síkidomot, a két síkidom a térben valahogy egy helyen vannak, a téglalap egy ilyesmi síkban áll, a háromszög pedig egy dőlt síkban, és a két síkidom egymásba metsz. Biztos, hogy lesz, ahogy már mondtam, a két síkidom végtelen kiterjedésű síkjának metszésvonala, tehát egy egyenes azon pontok halmaza, ami a két sík közös pontjai. És utána pedig megnézzük, hogy van-e áthatási szakasz, tehát van-e ennek a metszésvonalnak a két síkidom közös részén belül haladó, mindkét síkidomon belül haladó szakasza. Tehát olyan pontokat kell keresni, ami a háromszög síkján is rajta van, és a téglalap síkján is rajta van. Ezt döféspont szerkesztéssel tudjuk elvégezni, tehát megnézzük, kiszemeljük a valamelyik síkidom egy egyenesét, és megnézzük, hogy hol van ennek az egyenesnek döféspontja a másik síkidom síkján. Ezzel találunk egy olyan pontot, ami mindkét síkon rajta van, tehát pontja lesz a két sík metszésvonalának. 7 egyenest is fölvettünk a rendszerbe, lényegében bármelyiket kiválaszthatnánk a döféspont szerkesztésre. Persze van, amelyikkel könnyebb lenne dolgozni, van, amelyikkel egy kicsit nehezebb. Semmiképpen nem javaslom, hogy profilegyenessel dolgozzunk, hiszen tudjuk, hogy a profilegyenessel viszonylag nehéz a szerkesztés, munka, mert nem lehet rajta közvetlenül rendezni. Én azt javaslom, hogy szemeljük ki az FG egyenest, tehát a téglalap síkjának FG egyenesét vizsgálom, hogy hol döfi ez az egyenes a háromszög síkját. Ehhez föl kell venni még egy egyenest a síkban, a rendszerben. Ez a segédegyenes, legyen S, ez a segédegyenes, ez az FG egyenes valamelyik képével, mondjuk az elölnézetével van, legyen fedésben. Ez az egyenes, az FG egyenes, tehát a téglalap egy egyenesének elölnézetével van fedésben, de a háromszög síkján lesz rajta. Tehát föl is jegyzem, hogy az S egyenes illeszkedik az ABC háromszög síkjára. És ennek megfelelően rajzolom meg az S egyenes felülnézetét. Az S egyenes, ha egy síkban van, rajta van az ABC síkon, akkor az AC egyenessel nem lehet kitérő helyzetű. Látjuk, hogy az S egyenes és az AC egyenes nem is párhuzamos, tehát metsződő helyzetűek kell, hogy legyenek. Itt találok egy pontot, egy metszéspontot, amit mondjuk egyes pontként jelölök. Itt a második képet. Ez az egyes pont a közös pontja az S egyenesnek és az AC egyenesnek. Ezt az egyes pontot az AC egyenes felülnézetére rendezhetem. AC egyenes felülnézetén megtaláltuk az egyes pont első képét. Aztán az S egyenes egy síkban van a BC egyenessel is, tehát nem lehetnek kitérőek, nem is párhuzamosak, tehát metszik egymást. Itt is van egy metszéspont az S egyenes és a BC egyenes között. Ezt a metszéspontot nem szeretnénk felhasználni, hiszen profil egyenesen van rajta, csak nehézkesen tudnánk eljuttatni a pontot a felülnézetre, megkeresni a pont felülnézetét. Vizsgáljuk inkább az S egyenes és az AB egyenes viszonyát, hiszen ezek is egy síkban vannak, ezek sem kitérőek. Azt is látjuk, hogy az S egyenes és az AB egyenes nem is metszik egymást, mert párhuzamos a képük, tehát akkor nem találnánk meg soha, csak a végtelenben a közös pontját az elölnézetüknek. Tehát megállapíthatjuk, hogy az S egyenes és az AB egyenes párhuzamos, de akkor felülnézetben is párhuzamos lesz a képük. És így az egyes pont felülnézetén keresztül az AB egyenes irányával
felülnézetének irányával párhuzamosan az S egyenest felülnézetben meg lehet rajzolni. Most vizsgáljuk meg, hogy milyen viszonyban van az S egyenes és az FG egyenes. Az S egyenes és az FG egyenes elölnézetben fedik egymást. Tehát van közös síkjuk, egy olyan sík, ami elölnézetben élben látszik. Tehát az S és az FG egyenesek nem kitérőek, mert akkor nem lehetett volna fedésbe hozni a képüket. Az S egyenes és az FG egyenes felülnézete alapján megállapíthatjuk, hogy nem is párhuzamosak, mert akkor párhuzamos lenne a képük. Tehát az S egyenes és az FG egyenes metszi egymást ebben a P pontban. Ezt a P pontot tudom rendezni az elölnézetre, az S egyenes és az FG egyenes egybeeső elölnézetére. Tehát találtunk egy olyan pontot, ami az S egyenesen is rajta van, meg az FG egyenesen is rajta van. De az S egyenes az az ABC síknak az eleme. Az FG egyenes pedig a téglalap síkjának eleme, tehát akkor a P pont közös pontja a két síkidom síkjának. Tehát a P pont a metszés vonalnak egy pontja. Ha még egy pontját megszerkesztjük a metszésvonalnak, mivel tudjuk, hogy az egy egyenes, akkor magát a metszésvonalat is ismerni fogjuk. Ehhez pontosan ezt a fedőegyenes szerkesztést, döféspont szerkesztést kell megismételnünk. Legegyszerűbb lenne talán az ED egyenesnek a döféspontját megkeresni. Ehhez felveszek egy T segédegyenest, aminek az elölnézete egybeesik az ED egyenes, a téglalap síkjának ED egyenesének elölnézetével, de azt tételezem föl, hogy ez a T segédegyenes az ABC síkra, a másik síkidom síkjára, a háromszög síkjára illeszkedik. Ha a T egyenes illeszkedik a háromszög síkjára, akkor nem kitérő az AC egyenessel, és nem is párhuzamos, hiszen nem párhuzamos az elölnézetük, tehát van metszéspontjuk. Amit kettessel jelölök, és ezt a kettes pontot rendezem az ED egyenes felülnézetére, elnézést, az AC egyenes felülnézetére. Így. És ha megvizsgálom az AB egyenes és a T egyenes viszonyát, akkor megállapíthatjuk, hogy az AB egyenes és a T egyenes egy síkban vannak, tehát nem lehetnek kitérőek, van róluk már egy nem metsződő kép, tehát nem is lehetnek metsződő helyzetűek, tehát párhuzamosak. Akkor viszont felülnézetben is párhuzamos lesz az AB egyenesnek és ennek a T segédegyenesnek a képe. Ezt a kettes pontot elfelejtettem megjelölni, a kettes pont első képét, és akkor a kettes pont első képén keresztül megrajzolhatjuk a T egyenes első képét. Mivel a T egyenes és az ED egyenes takarásba volt hozható, ezért ezek nem kitérőek, és a T egyenes meg az ED egyenes nem is párhuzamos, akkor csak metsződőek lehetnek, tehát megtaláltuk a T egyenes és az ED egyenes metszéspontját, legyen Q pont, még éppen a papírra esett, és ezt a Q pontot rendezhetem a T egyenes és az ED egyenes egybeeső elölnézetére. Q pont második képe. Tehát a Q pont a
háromszög síkjának, az ABC síknak D egyenesének is eleme, és a téglalap síkjának ED egyenesének is eleme, tehát akkor mindkét síkon rajta van, akkor ez a Q pont is a két sík meccés vonalának egy pontja. A két sík meccés vonala egy egyenes, amit a két pont alapján meg tudunk rajzolni. Legyen M ez a meccés vonal, itt a felülnézete, és itt pedig az elölnézete. Ennek az egyenesnek a létezésében biztosak voltunk, hiszen a két sík kitérő, az egyik dőlt és a másik feszített, tehát nem lehetnek párhuzamos helyzetűek, tehát biztos, hogy metszik egymást. Rendben. Most nézzük meg, hogy találunk-e olyan szakaszt az M egyenesen, ami mindkét síkidomon, a háromszögön is, meg a téglalapon is belül helyezkedik el. Ha a végtelenből jönnék az M egyenesen, itt belépek az ABC háromszög területére, itt a P pontban belépek a téglalap területére is, tehát itt kezdődik az áthatási szakasz, és egészen addig tart az áthatási szakasz, a két síkidom közös pontjainak a halmaza, míg valamelyik síkidom határát el nem hagyom. Ez a pont a profil egyenesen van itt az én szerkesztésemen. Ezt az áthatási szakaszt ki is húzom. P pontban kezdődik, és a profil egyenesen ér véget, ugyanígy felülnézetben is. A szerkesztési munka ezzel elkészült. Ha bármelyik más egyenest szemeltük volna ki a döféspont szerkesztés céljára, akkor ugyanezt az egyenest kaptuk volna meg. Tehát például, hogyha az AB egyenes döféspontját kerestük volna meg a téglalap síkján, akkor ezt a döféspontot kaptuk volna itt. Ellenőrizhetjük, hogy ez vajon rendezett viszonyban van-e a két képen, vagy ellenőrizhetjük, hogy például a DG egyenesen levő pontja a meccés vonalnak rendezett viszonyba került-e, tehát így tudjuk a szerkesztésünk pontosságát ellenőrizni. A következő lépés a láthatóság szerinti kihúzás.